Szerelmem. Több mint 7 éve vagy az életem része. És ez az idő alatt volt minden. Boldogság, nevetés, örömteli pillanatok, közös álmok. De voltak nehézségek is. Harcok, hibák, külön töltött idő, hónapok, amikor az élet próbára tett minket. Mégis valahogy mindig egymáshoz találtunk vissza. Mert a szívünk mélyén mindketten tudtuk, hogy dolgunk van egymással. Hogy amit mi érzünk, a jóval több egy egyszerű kapcsolatnál. Te megtanítottál arra, hogy a szerelem nem tökéletes. A szerelem kitartás, tisztelet, akarat, és az, hogy két ember mindig minden nehézség után is így újra egymást választja. Köszönöm neked, hogy hittél bennünk akkor is, amikor nehéz volt. Köszönöm a türelmedet, a szeretetedet, a romantikát, az öleléseidet, a közös emlékeket, és azt az érzést, hogy melletted mindig otthon vagyok. És hálás vagyok a családunknak, szüleinknek is azért a támogatásért, szeretetért, erőért, amit kaptunk tőlük az évek során. Sokszor az is segített minket abban, hogy ma itt állhassunk együtt. Nem csak azt ígérem meg, hogy szeretni foglak, hanem azt is, hogy tisztelni foglak, meghallgatlak, melletted állok, és bármit hozzon az élet, társam leszel mindenben. Te vagy a legjobb döntésem, a nyugalmam, a biztonságom, a szerelmem, a leendő gyermekeim anyja, és minden, ami a jövőnk. És nincs más nő, akivel az életet végig akarnám csinálni. Boldog vagyok, hogy hangot és nevetésed beragyogja minden egyes napom. Fogadom, hogy hűséges leszek, örökkön, örökké, csak téged szeretlek. Szerelmem, ma, holnap, mindig várlak. Megfogom a kezed, és örökre megtartom, és cserébe szívemet néked adom. Ne add vissza nekem, ha nehézségek jönnek, hisz ketten tudom, megoldjuk őket. Akkor szeress igazán, ha szomorú a napom, és én is megteszem, feléd ezt vakon. Átölellek, ha bánat érne, és veled nevetek, ha minden szuper végre. Gazdagságban, szegénységben azt is fogadom, ott leszek én örökké, angyalom. Fogd hát egy gyűrűt, mely szerelmem záloga, és tiszta szerelmem feléd nem múlik el soha. Na akkor tisztelt vendégek, egy kis figyelmet kérnénk, nagyon szépen köszönöm. Kicsit félénk, nem baj, azért jöjjön be, bátran. Jöjjön a toszta, nem elérni! Na! Drága vélemény barátom, kérdezlek én téged, hozzájártál leudvarolni, neki úttál, hogy egyébként semmi közöm hozzá! Áldjon meg titeket az Úr, és őrizzen meg titeket.